Megköszönjük a munkájukat, idős nőt raboltak ki Karcagon, a tavaszi árpa felét már elvetették, új tervek a bereki üzemben. Jó estét kívánok! Önök a nagykunsági híradót, a Karcag Televízió napi hírműsorát látják. 2021. április 6-án 18 óra 5 perckor. Egy évvel ezelőtt a Kátai Gábor kórház kerítésére molinót függesztettek a Nimród munkatársai, ezzel is kifejezve az egészségügyben dolgozók munkáját. Mára a molinó kifakult, most újra pótolták az aktivisták. A mai kezdeményezés egy évre vezethető vissza, mondta televíziónknak a kórház főigazgatója. Ez nem is ma kezdődött, ez már az elmúlt évben kezdődött, a Nimród szálloda kollégáinak felajánlásából közvetítjük így a dolgozóink felé, illetve ők közvetítik, hogy köszönik áldozatos munkájukat. Nagyon sok dolgozunk, nem gondoltuk tavaly még, hogy ez ilyen hosszú ideig fog tartani, sajnos ez a járvány, és hát most így a harmadik hullámban igen, igénybe vannak véve. Én úgy gondolom, hogy ez a kis molinó, amit minden nap láthatnak, akár bejövetelkor, akár hazamenetelkor, egy kicsit a lelkükre nagy hatással van, és így a fizikai munkát is tovább segíti. Nagyon szépen köszönjük, hogy gondolnak ránk, és hogy köszönik a munkánkat. Úgy gondolom, minden kollégám nevében köszönhetem, és én is köszönöm a vezetőség nevében az összes itteni dolgozó munkáját, odaadását. Egy év alatt számtalan felajánlás, segítség érkezett a lakosság, illetve társadalmi szervezetek részéről. Én úgy gondolom, hogy nem is lehet kiemelni egyet sem a felajánlásokból, mert akár egy-egy jó szó, egy-egy köszönet, akik felgyógyulva a betegségből, vagy legalábbis a súlyos állapotból egy könnyített állapotba kerülve otthonukba tudtak távozni. Ezen a héten elég sokan voltak már, hál' Istennek, és a kollégáimnak természetesen. Úgy gondolom, hogy az is nagyon nagy dolog, de bármilyen felajánlás, akár magánszemélytől, akár cégektől, vállalkozásoktól, képviselőktől, nagyon jól eső érzéssel töltötte el a itt dolgozókat, akár a nőnapi virágok, ilyenre ami még példa nem volt, hogy minden nő dolgozónk kapott egy-egy virágot, akár az étel, a főtételek, amiket hoznak nekünk, biztosítanak, vagy az, amikor egyszerre 300 darab Ferdinándot hoztak be egy magánszemély, nyilván a nevét is nem akartak közölni, nem ez volt a lényeg, hanem az, hogy a háláját kifejezze, és azt hiszem, hogy ez minden, vagy gyümölcsöt hoztak, minden, ami a dolgozókért van, azért mindenért hálásak az itt munkálkodók, a betegek ellátását végzők. A főigazgató elmondta, mindenért hálásak az itt munkálkodók, a betegek és az ellátást végzők. A karcagi járási ügyészség vádat emelt két karcagi férfi ellen bűncselekmény elhárítására, koránál fogva korlátozottan képes személy sérelmére elkövetett rablás büntette és más bűncselekmény miatt. A vád szerint a két férfi 2020. augusztus 20-án délután Karcagon a Halom utcában felfigyelt az arra sétáló nehézkesen mozgó 73 éves sértetre. Pillanatok alatt elhatározták, hogy elveszik tőle a vállára akasztott táskáját, ezért mindketten az idős hölgy után szaladtak. Amint egyikük utolérte, hátulról meglökte a sértettet és megpróbálta letépni a karjáról a kiszemelt táskát. Ez nem sikerült neki, mert a sértett erősen marokra fogta a táska füleit. A férfi azonban másodszor már olyan erővel lökte meg a sértettet, hogy egyensúlyát vesztve az egyik ház kerítésének dőlt. Ezt kihasználva támadója kikapta az idős hölgy kezéből az értéktárgyait, valamint személyes okmányait tartalmazó táskáját, és időközben az odaérkező társával együtt elfutott a helyszínről. Néhány utcával arrébb az elkövetők átkutatták a váltáska tartalmát és osztoztak a zsákmányon, a táskában talált mobiltelefonon és 3500 forinton. A támadás következtében az idős hölgynek szerencsére csak kisebb, 8 napon belül gyógyuló sérülése keletkezett, és a gyors rendőri intézkedésnek köszönhetően a készpénz és a SIM-kártya kivételével mobiltelefonja és okiratai is előkerültek.
A járási ügyészség vádiratában azt indítványozta, hogy a bíróság mindkét vádlottal szemben fegyházban végrehajtandó szabadságvesztés szabjon ki, és határozott időre tiltsa el őket a közügyek gyakorlásától. Az ügyben első fokon a karcagi járásbíróság fog dönteni. A tavaszi árpa, valamint a búza felét már elvetették. A tavaszi árpa, valamint a búza felét már elvetették megyénkben. A Tritikálé és a Zabföldeken is megkezdődtek a tavaszi vetési munkák. A tervek szerint a megyében 1700 hektáron tavaszi árpát, 1000 hektáron tavaszi búzát, 6000 hektáron szóját vetnek, 2000 hektáron lucernát, kölest, pohánkát, olajtököt, kisebb területen pedig cukorrépát, burgonyát, zabot, borsót termelnek majd. Tavasz végén 7800 hektáron napra forgó, 25700 hektáron pedig kukoricamag kerül a földbe. Az őszi hónapokban a szántóföldi növénykultúrákat közel 50000 hektáron vetették el, 16390 hektáron repcét, 25670 hektáron őszi búzát, 420 hektáron rost, 4500 hektáron őszi árpát nevelnek, míg a Tritikálé vetés területe 1765 hektár. Az őszi vetések 40-50%-a jónak, 20-30%-a közepesnek minősíthető. A gazdálkodók repcéből nem jelentettek ki pusztulást, de a késő őszi vetésű búzák nehezen bokrosodnak, és jelentős az állományok gombás fertőzöttsége. Az őszi és koratéli sok csapadék miatt vízzel telített talajok felső rétege már kiszáradt, így a gazdálkodók jól haladhatnak a talaj előkészítésekkel. A repcék és őszi kalászosok fejtrágyázását már befejezték, a vetésekkel párhuzamosan zajlik a gombák elleni védekezés. A szélsőségesen változó időjárás nem tesz jót az őszi állományoknak és a vetéseknek. Hajnali fagyok és a szeles időjárás pedig megnehezíti az aktuális növényvédelmi munkákat. Molnár Jánossal, Beregfüldő polgármesterével arról beszélgettünk, hogy milyen aktualitások vannak, és milyen újdonságok várhatóak a közel 2 éve átadott zöldség és gyümölcsfeldolgozó üzemükben. Ahogyan a polgármester fogalmazott, az újbóli vezetőváltásnak köszönhetően az élelmiszeripari termékgyártásokból doktorált fiatalember Hegyi Ferenc vette át a korábbi igazgató helyét. Ő elsősorban a fermentált savanyúságok szakterületén mozog otthonosan, amely napjaink trendjeinek köszönhetően a jól eladható termékcsaládok közé tartozik. Most január 1-től van egy fiatalember, neki is nagyon örülünk, mert egy nagyon képzett, neki már komoly gyakorlata is van, aki Hegyi Ferencnek hívják egyébként, aki doktorált is ezekből az élelmiszeripari termékgyártásokból. Elsősorban a fermentált savanyúságok az az ő szakterülete, ami egy manapság egy reménység szerint jól eladható termék, család. Nyilván nem csak ezeket csináljuk, hanem továbbra is lekvárokat, szörpöket, de a piac is úgy néz ki, ezt a legnehezebb megtalálni. A piac is úgy néz ki, hogy ezek a fajta savanyúságok, ezek jól eladhatóak, és ezekre van igény. A polgármester arról is szólt, hogy az új irány mellett természetesen a továbbiakban is folytatják a lekvárok, a szörpök előállítását is a piaci igényeknek megfelelően. Ami piacot korábban gondoltunk, az sajnos részben a koronavírus miatt, de nem akarok mindent a koronavírusra kelni, hanem másokok miatt is nem volt olyan, mint amire számítottunk. Itt most nagy reménységeink vannak. Ehhez még hozzájárul az, hogy alakulóban van egy olyan kapcsolat, Mautner Zsófia neve gondolom sok mindenki előtt ismert, velük kerültünk kapcsolatba, és úgy néz ki, nem akarom elkiabálni, de úgy néz ki, hogy velük egy szorosabb együttműködés sikerül kialakítani, ami részben a termékek egy részét meghatározza, illetve a piacon is találunk olyan helyet, ahol jól el tudjuk adni termékeinket. Jelenleg
visszafogottan van termelés, inkább ezeket az újdonságokat próbáljuk, tehát próbagyártásaink vannak, illetve a meglévő elsősorban savanyúságokat, illetve lekvárokat viszünk piacra, ezeket próbáljuk eladni. Az említett Mótner Zsófiával történő együttműködés időpontja mikorra várható, mikor kezdődik el? Ez már folyamatban van. Már voltak olyan termékek, amiket a velük való kapcsolat miatt kezdtünk el gyártani, ilyen próbagyártásokat, és tulajdonképpen a szerződést most fogalmazzuk meg, hogy mi az, ami nekik is megfelel, nekünk is megfelel, ki mit tud vállalni, ami hát azt mondom, hogy néhány hét vagy hónapon belül meg lesz. Keserő Marcellán, a Karcagi Nagykó Református Általános Iskola 4. évével beszélgetünk. Most itt furcsa a tantermi keretek között látni téged, hiszen láttunk már néptáncolni, verset mondani, szavaló versenyen sok-sok helyen találkoztunk, de egy kicsit beszéljünk a tanulásról. Hogy megy a suli? A fél évi, hát az nagyon, nekem nagyon tetszett, jók voltak a jegyeim. Ez kitűnőt jelent? Igen, kitűnőt jelent. A kedvencem az az informatika, azt nagyon szeretem, Szilágyi Péter. A matekot is nagyon szeretem, meg azából mindent. És hogy állunk mondjuk a mesemondó versennyel? Most a Jégvirágon voltál-e? Voltam, második helyezés értem el. Mennyire volt furcsa, hogy most online módon rendezték meg, tehát nem volt ott a közönség, esetleg anya ült ott mögötted és otthonról szurkolt neked, de ez számodra fontos, hogy ha kiállsz, akkor lássad a nézőket, hogy hogyan reagálnak mondjuk egy-egy poénra, egy-egy vicces dologra, ami a mesében van. Nem igazán, de egy kicsit izgultam, mivel eddig még nem volt ilyen, és számomra jobb érzés, hogyha látom a közönséget, meg a zsűrit. Néptánc, az azért beszéljünk egy picit arról is, az hogy jött? Mivel testvérem Keserű Bálint nagyon sokat néptáncolt, és nagyon tetszett nekem is, ezért én is kipróbáltam, és nekem is nagyon tetszett. És a tesótól mondjuk tanácsokat szoktál kapni? Igen, nagyon sokat kaptam már, hogy valamit ne így csináljak, ez így szebb, meg ez így hasznosabb. És mennyire fontos számodra, hogy megfogad ezeket a tanácsokat? Mennyire akarod a nagy tesót utánozni, vagy inkább te is a saját kis stílusodat szeretnéd kialakítani? Ami olyan, hogy olyan tanács, hogy az tényleg javítani kell, azt elfogadom, de ami nem, azt inkább nem. Hát például azt, hogy ez hasznosabb úgy, hogy nem sarokcsapással, hanem először taps, és utána előcsapás, hátulcsapás, és nem csak sima. Mi leszel, ha nagy leszel? Ezen még nagyon sokat gondolkodok. Szeretnék testvérem után élelmiszermérnök lenni, vagy a rendet szolgálni. Akkor a tanári, a pedagógus pálya az nincs is szóba? Hát attól függ. Attól függ, hogy alakulnak a jövőben a jegyeim. Hát ha ilyen kitűnő leszel végig, azt gondolom, hogy az akkor nem lesz ennek sem akadálya. Sportolásra van-e időd? Mivel bezárt az úszoda, ezért nem tudok naponta járni úszásedzésre, de nagyon szeretek úszni, meg otthon ilyen edzésterveket csinálok magamnak. Mennyi szabad időd van? Hát nem. Hát hétvégén ugye 2 nap, és szünetek, de egyébként meg 2 vagy 3 óra hétköznaponta. És amikor hazamész, akkor egy picit játszol, kikapcsolódsz, vagy rögtön ülsz neki a tanulnivalóknak? Ha végzek mindennel napköziben, akkor otthon bepakolok másnapra, és elkezdek edzeni. Ha pedig nem volt kész a házi feladat, akkor nekiállok a házi feladatnak, és utána jönnek. És mennyire vagy szorgalmas, tehát mennyire kell anyának vagy apának odaszólni, hogy Marci, kész van a házi, vagy ez számodra természetes, hogy annak kész kell lennie? Számomra természetes, de van olyan, amikor
például rossz kedvem van, vagy valami nagyon-nagyon boldog vagyok, vagy nagyon meglepett, akkor inkább szólni kell nekem, hogy csináljam a házit. Egyébként mit olvasol szívesen? Ilyen tréfás meséket, meg élethű meséket, mint az Egy Ropi Naplója. Szeretsz a társaság középpontja lenni, vagy ez inkább csak így alakult, hogy mindenhez van véleményed? Ez így alakult. De van, amikor szerettek ott lenni, valamikor meg egyáltalán nem. Kedves nézőink, napi hírműsorunkat, a Nagykunsági Híradót látták. Riportjainkat újra megnézhetik internetes felületünkön a www.karcagtv.hu weblapon. Ne feledjék, vigyázzunk egymásra, és viseljünk maszkot. Viszontlátásra!